Sziasztok! Ez itt a Kulináris Kísérletek, és ma a srí lankai közlekedésről lesz szó. Úgyis, mint buszokról, vonatokról, tuk-tukról és biciklizésről. A srí lankai közlekedés meglehetősen kaotikus. Aki már látott olyan filmet, ami Ázsiában játszódik, és káoszos közlekedést lát, ez egy az egyben illik egyébként Srí Lankára is. Kressz szabályozás létezik az országban, de gyakorlatilag jó tanácsként fogják fel őket az emberek, nem feltétlenül ragaszkodnak mindig a tökéletes betartásához. Az országnak csak egyetlen autópályája van, és ezen is 100 km/h megengedett legnagyobb sebesség. Jobb az, hogyha nem mennek gyorsabban a helyi sofőrök. Reggel és délután, amikor a gyermekek iskolába mennek, vagy iskolába jönnek, akkor rendszerint közlekedési rendőrök irányítják a forgalmat. Ez egyébként meglehetősen nagy biztonságot jelent mindenki számára, egyébként is nagy a rendőri jelenlét az országban, de így, hogy ők irányítják a forgalmat, így azért mindenki tényleg oda tud figyelni. A buszok az utak elefántjai. Erre már az első nap megkaptam a figyelmeztetést, hogy jobb, hogyha óvakodok tőlük, ugyanis nem nagyon akarnak megállni, és nagyon gyorsan hajtanak. A buszsofőrök szerződéses viszonyban vannak általában, és fejpénz alapján kapják a fizetésüket, ami azt jelenti, hogy mindenki elsőnek akar odaérni a megállóba, hogy ő vihesse el a legtöbb fuvart. Maguk a buszok színesek, szagosak. Nagyon sokszor láttam hercegnőset, pókembereset és mindenféle egyéb módon kidekorált buszt kívülről, ahol belülről is mindenféle fényfűzérek lógnak, szól a zene, és egyszerűen elképesztő, hogy hogyan néz ki. Ezt igazából látni kell, annyira nem is lehet átadni. Sajnos erről nincsen felvételem, de talán mindenki el tudja képzelni, hogy milyen az, amikor egy kislánynak a szobájába bekerül az ember. Na, nagyjából így néz ki egy busz Srí Lankán. Srí Lankán a brit gyarmatosítás óta baloldali közlekedés folyik, így ezt elég nehéz volt megszokni, bár mikor hazatértem, akkor kiderült, hogy sokkal könnyebb volt hozzászokni a baloldali közlekedéshez, mint baloldalról visszaszokni a jobboldali közlekedésre. Srí Lankán egész jó a vasúthálózat. Azt nem mondhatnám, hogy nagyon pontosak is a vonatok, nagyjából annyira, mint itthon Magyarországon a MÁV. De abszolút nincsen vele semmiféle gond, a honlapjukon megfelelően fönt van a menetrend, nagyon szépen tudtam tájékozódni róla, és többször tettem én is utat a főváros és Gól között, ahol én laktam. 2-2,5 óra alatt ott van a vonat, hogyha az embernek van helye, akkor viszonylag kényelmes. A kocsikat nagyjából úgy kell elképzelni másodosztályon, mint egy magyarországi 10 évvel ezelőtti átlagos Balaton környéki vasúti kocsi. Nem túl nagy a tisztaság, de nagyon nagy panaszra nem lehet okom. Egyébként a vasúti kocsikban mindenhova ventilátorok vannak felszerelve, és ezzel próbálják meghűteni az embereket, mert egyébként ott is ugyanúgy érvényes, hogy 30-35 fok és 80% páratartalom van. Hosszabb vonatútra csak egyszer vállalkoztam, amikor Nuwara-Eliában látogattam meg valakit, és hát ez a vonatút igencsak hosszúra sikeredett, ez több mint 12 órán keresztül tartott, egyrészt éjszakai postavonat, másrészt átszállások, harmadrészt pedig Colombo és Nuwara-Elia között 1700 méter a szintkülönbség, amit a vonatnak 100 km alatt kell megtennie, így ez meglehetősen nagy kaptató. Sajnos a tájat akkor nem láttam, mivel sötét éjszaka volt, ott egyébként este 7-kor már teljesen sötét van, de azt tudom másik kirándulásomból, amit már autóval tettünk meg, hogy gyönyörű hegyeket, viaduktokat, teaföldeket lehet látni arrafelé, egyszerűen elképesztően gyönyörű a táj. Bár odafelé is nagyon fárasztó volt a vonatút, nem csak a hossza miatt, hanem mivel egy idős néninek átadtam a helyemet, több mint 7 órán keresztül vonatoztam állva. Egy hosszú állóút során egyébként nagyon jól esnek azok a dolgok, amiket a különböző árusok hoznak magukkal. Egy-egy állomáson felszállnak, leszállnak, és hoznak mindenféle snacket, rákcsálnivalót, kávét, teát, és ezt folyamatosan kínálgatják egész éjszaka a vonaton. Hajnali 2 környékén, amikor már igencsak hűvös a külső hőmérséklet, mert már magasan járunk a hegyekben, és már 5 órája állva utazom, akkor bizony nagyon-nagyon jól tud esni egy egyébként rendkívül cukros tea. Nuwara-Eliából visszafelé pedig már annyira fáradt voltam, illetve a nyelvet sem beszéltem, hogy nem tudtam, hogy a vonatnak melyik kocsia, milyen osztályú, és nekem hova is kéne szállnom a másodosztályú jegyemmel, így a harmadosztályú kabinban kötöttem ki. A harmadosztályú kabin sem
volt rosszabb a többinél, csak sokkal többen zsúfolódtak be. Így én már olyan fáradt voltam, hogy a földön lekuporodva, összegubózva tudtam csak aludni hazafelé. Tuktukok. Na igazából ez egy érdekes kérdés, mert sokszor nagyon hasznos tud lenni, hogy van egy olcsó, bárki számára elérhető taxiszolgáltatás. Mindenki használja, a helyiek, turisták, gazdag ember, szegény ember, mindenki megengedheti magának, természetesen a fehér embernek egy ilyen 3-4-szeres ár jut, de a közlekedési dugók és a káosznak a nagy részét sajnos a tuktukok okozzák. Egyébként ez is ugyanúgy színes szagos, mint egy busz, mindenféle színben tudnak tündökölni, mindennel ki vannak dekorálva, mindegyikből szól valamilyen zene. A legmenőbb tuktukok egyébként nagyon menő autó-hifi rendszerrel is fel vannak szerelve, amiből, mivel nyílt járműről van szó, csak úgy dől a zene, és amikor 3-4 ilyen tuktuk elmegy egymás mellett, akkor az meglehetősen érdekes hangokat tud kiadni. Így a kint töltött idő alatt összeismerkedtem pár tuktukossal, és megvoltak a rendszeres embereim, akiket csak hívnom kellett, és már is jöttek értem. Tehát tényleg nagy pozitívuma a dolognak, hogy mindenki számára elérhető, olcsó, gyors és városon belül a lehető legjobb közlekedési megoldás a bicikli után. És akkor bicikli. Nekem már a megérkezésem után nem sokkal lett egy biciklim, és mindenhova azzal jártam. Nagyon érdekes volt egyébként, hogy ahhoz képest, amit látok, hogy a teherautósok, buszosok és egyéb autósok hogyan vigyáznak egymásra, illetve hogyan nem vigyáznak egymásra, ahhoz képest a biciklistákra nagyon szépen ügyelnek. Egy pillanatig nem éreztem magam soha veszélyben. Az is hozzátartozik, hogy én gyakorlatilag karácsonyfának néztem ki a helyiekhez képest, azzal együtt, hogy volt bukósisakom, világításom a biciklin elől-hátul, illetve fényvisszaverő szalagok még a bokámon is. Nagyon sokszor megmosolyogtak emiatt. Az autóikra általában nagyon vigyáznak az emberek, hiszen 90%-os importvám van az országban, így nagyon drágák az autók, ahhoz képest, hogy kint nagyjából 40 000 forintnyi a minimálbér, kétszer annyiba kerül egy új autó, mint itthon. Nagyon sokszor láttam azt is, hogy az autóban, az ülésen még rajta van a kárpit bevonó fólia, és egy nagyon kellemetlen érzést keltett, legalábbis bennem, de ők viszont büszkék voltak rá, hogy ők nagyon vigyáznak mindig a gépjárművekre. A tengerparti közlekedés egyetlen nagyon nagy hátulütője a járművek szempontjából az a tengeri fuvallat, a sea breeze. Annyira sós a levegő, és annyi sós permetet hord magával a szél, hogy nagyon-nagyon hamar elkezdenek elrohadni a járművek. Egyszerűen megeszi a rozsda az összes vasat. Például a biciklim kormányrúdja az 1 évvel a vásárlás után eltörött. Egyszerűen elvásott az anyag, elfogyott. És ilyen ütemben tudott bármilyenféle vas, illetve acél rohadni. Mert hogy ott a rozsdamentes acél is, rozsdamentesebb, mint a többi, de ez a valóságot nem fedi. Ebbe a mai videóba ennyi fért bele, legközelebb még nem tudom, hogy miről fog szólni a videó, de igyekszem minél hamarabb elkészíteni. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!